Az év második felében folytatódhat a szennyvízhálózat bővítése Szabadkán a Tiszta Szerbia program keretében, jelentette be a Szabadkai Magyar Rádióban dr. Pásztor Bálint. A szabadkai VKT elnöke kiemelte, a képviselőtestület legutóbbi ülésén fontos volt az egyes helyi közösségek részletes szabályozási tervének elfogadása a közműhálózat fejlesztése miatt. Kiemelte, hogy a közeljövőben 110 km szennyvízhálózat épülhet ki a fejlesztéseknek köszönhetően. Hamarosan elkészül Szabadkán a Bajnát utcai vasúti felüljáró, és csak ezután kezdődik a Maxim Gorki utcai felüljáró átépítése, mondta Gorán Vészigy. Az infrastruktúra fejlesztési miniszter hangsúlyozta, 2024 végéig befejeződik a Belgrád-Szabadka vasúti szakasz, 2025-ig pedig már Budapestig is elkészül a vasútvonal. Vészigy hozzátette, jövőre Belgrád és Szabadka között 1 óra és 12 perc lesz a menetidő. Több kárpát-medencei településhez hasonlóan Bácskosútfalván is fellobbant az összetartozásunk tüze. Az Életfa Nagy Családosok Egyesületének szervezésében harmadik éve csatlakoznak a helyiek az eseményhez. Az összetartozás tüzét pontban 20 óra 23 perckor lobbantották fel, ugyanakkor, amikor 6 kontinens 40 országának 1000 helyszínén.